Sziasztok, én Zürü vagyok! Tudom, az előző héten nem volt videó, mert nem értem rá, de most eljöttem nektek itt az Exit the Backrooms-szal. És a mai videóban ezzel a játékkal fogunk játszani. Ezzel akkor le is ülök a gép elé. És a menüben itt láthatunk ilyen settinget, erre rá is nyomok. Jó, és nincs, mondja a vírus jön. Sound Black, High Quality, magasan legyen. VH-s kamerákat, az legyen bekapcsolva. És mi az, hogy többi játék. És elvetett volna, hogy ez Play Hobos, vagy ja, most sokat ilyen játszottunk, és ezzel játszottunk mostanában. Jó, de kell elgazadni, nem majd ő nekem bejelentkezik. Milyen menő, hogy ennek a játék olyan kis intro, és meg milyen menő ez a kis kamerás effekt. És ezt kikapcsoljuk, hogyha elméletileg zavaró lesz, most bevézzük a hátsó szobába. Miért kikapcsoltad a lámpát? Kapcsolódik, hogy ez mi? És kiesünk a valóságból. Hova kerültem? Bákromba jó volt sem, és mit kell csinálni? De nyílva felé kell szerintem menni. Nem megyek inkább. Engem az nem idegesít. Én az nagyon idegesített, szóval kikapcsoltam. I can answer finish I'll make sure. Ott bettük a Backrooms-ba dúl a sör, és kijövünk kettővel. Már is jól jártunk. Még egy sör. Remélhetően visszadett tölteni a stamina-kat, hogyha elfolynak. Az introjában itt voltak szörnyek, egyik láttam. Ez várja. Akkor nem lehet. Ez mi? Egy 9 izékére elcsavarunk. Ez hosszú lesz. Jön valami. Na, meg is valami lesz a szövet. És ez itt lesz rajta, ez az sem. Mi a... Jön be. Próbáljuk a videók, ugye? Az ajtó zárva, itt egy ilyen is sekülve. Fia, én és a szörmem nincs más választása.
azt mondja, hogy ez már ide nem ér, basszol. És X. És még nem mehetek el. Amúgy majd lefordítom volna ezt a kis szöveget, mert nem szeretnék VHS-eket, ez az X. De én nem értem. Jaj, itt egy X kell, jó. Ennyi. Csak ott van hátra. Megfigyeltem, hogy ide jön a ször, szóval nem. Bozva nem tudom merre, én már jöttem, ott van végül. Ja, akkor egy random pontjára esek. Nem tudok kimenni, de miért nem tudsz itt kimenni? Onnan megírsz te. Köcsög. Ne fuss utána, mi van? Anyádnak bőgé, ne nekem. Mennyire már az azért megjötted, hogy a sört, hogy elkezdesz futni. Itt is van bent a sör, ezt ki is hozom, az kell. Úgy is már meghúztuk. Kell minél több, mert még ez nem. Közel van a köcsög. Van még egy sör. Itt lekeppelek egy kicsit. Jaj, nem tud bejönni. Na, kell keresem, ennek van is értelme, szóval... Az ajtót még nem vettem észre. És szó szerint nem csinál semmit. Kihet erre feltudni. Illetve idehoz. Voltam, aki tudnák menni. Jó! Túlélem. Jó. Nem vett észre a Pali. Szóval nem is észrevette. Nem rontom kell át. Azt így kell kivenni ott is, mert azt most kezdtük meggondolni. De sorként szerintem az összeset felszedtem ugye magam.
Még bemegyek egy ajtóba, akkor elfut, vagy mi egy idő után elrohan. Nem értem ennek a szörnek a logikáját, és hiszem. Azok 3 van. Ó, Istenem! Amikor összeaszfajátkozónál felvállom az automat. Elpolgattam, úgy látszik, igen. Mert szűrásodott izé. Ilyen kicsit penészes, szóval... Ez eddig egy tök jó játék, amúgy én azt vettem. Én legalábbis nekem nagyon tetszett. Tetszik, eddig legalábbis, szerintem ez nem egy rossz game. Csak most vissza kell menni, ahol az exit ajtó volt. Ó, bazd meg. Miért onnan jössz? Miért nem vagy hülye, mint a többi játékban? Be kellene még esett az a baj. Arra az, hogy itt maradok egy kicsit. Ha csinálsz, amit ő akar nyugodtan, mert már elfogytak szedve a sörök. Kettő van. Tőlet. Ezért most még nem húztam meg. De akkor miért nem adtam fel azt a sört? Mindegy. Ez nem miatt az. Be kéne volna. Jó vagyok, miért nem nyomtam be? Az volt valami, bazd meg. Szokolj le rólam. Látod? Itt volt egy ember, aki már 25 napja volt ide lent. Nincsen több söröm, egy van már csak. Azt is el kell használnom szerintem. És az ajtóknál táj, szóval azon lehet van taktikázni, nem tudom miért fordulnak, vagy lehet úgy élik, hogy eltűntem. Nem okos. Hol lehet ez a maradék 2? Mert azt írja, hogy 2 maradt. Azt tudom, hogy eldugott helyen van. Pontosan én elraktam volna be. Nem mondjuk köcsökség lenne. Aj, már ezt is már meghúztam. Amúgy lehet tippelszötetek, ez szobában van, vagy csak úgy a folyosón, de valószínűleg szobában van, és még nem tudtam. Mert voltam egyszer, az volt 3 ajtó, itt van, de valószínűleg ott van. Hú, az exitnél volt az exit ajtó. És tudom melyik ajtó, az a középső.
az. Ezt is már meghúztam. Arra még sosem nem tudom menni most. Oda jó lenne most eljutni. Ami annyira szürreális, és direkt így van felépítve minden így. Össze-vissza, de szerintem nem rontom a generált, mert egy embernek a fejéből pattan ki, pont itt legyen egy így egy fal. Nem akkor csak egy filmben volt, de ez azt hiszem az ajtó, azt mondja. Egy serem van már csak. Hol lehetnek azok ettől? Setting. Nincsen túl sok beállítása a játéknak, az is egyszer biztos. Mert látható, hogy csak alig van egy pár beállítása. Szóval ja. Ez Exit the Backrooms, nem Escape the Backrooms, most jöttem csak el. Bazd! Na most van. De ez miért fél az ajtótól? Visszafordul. Ja, hülye gyerek, igen, visszafordul, bazd meg, amíg nem jöttél volna rá, de... És nekem nem érdekes, meg fura. Hú, az a kettő izé maradék, az olyan helyen van, bazd meg. Van az a mém, hogy miben különböznek a fiúk a lányoktól. A fiúknak, a lányoknak punciuk, a fiúknak kukiuk. És akkor mondják így, hogy nem kuki, az pöcs! Ezt kéne, hogy jutom el az Exit-re, lehet, hogy próbálkoznom kéne már egyszer. Oda dobott már, voltak ott új helyek, az egy új hely, szóval ja. Akkor azt mondtam, hogy abban a szobában hogy jussak be. Na ez az érdekes, hogy jutom, mert arra mentem. Szóval induljunk el. Bazd meg! 17 percig voltunk életben, és 8 olyan kis bigyókát találtunk. Ha szeretnétek, hogy még folytassam, hogy újra próbálom, akkor írjátok le a kommentek, szóval, hogy az próbál meg újra kivinni az Exit Backrooms-t, mert nekem nem sikerült. De úgy ahhoz képest elsőszte nem volt egy rossz teljesítmény, nem próbálom újra, mert már 19 perc van a videó. Legyen szép napotok, én már az voltam, és sziasztok!